Sziasztok! A másik óriás teknősünk a szomszédban van. Ez a galápagoszi óriás teknős, vagy más néven elefántteknős. A hüllők osztályába, a teknősök rendjébe, ezen belül a szárazföldi teknős félék családjába tartozik. Szinte 2 méteres hosszával és akár 400 kilójával ez a legnagyobb ma élő szárazföldi teknős. Természetvédelmi besorolása sebezhető. Kizárólag a Galápagos-szigeteken található meg szabadon. 10 alfaja él a szigeteken, nagyjából 14-15 ezer példány. Ezen kívül 3 alfaja már kihalt. Úgy gondolják, hogy régen kb. 250 ezer egyed élhetett a szigeteken. Ezért a spanyol felfedezők róluk nevezték el a szigetcsoportot, mivel a Galápagos spanyolul teknőst jelent. Veszteségeit főleg a bálnavadászoknak és a kalózoknak köszönheti, akik írtották a 18. és 19. században. De a hajósok által behurcolt vándorpatkányok is megtizedelték a számát. Korábban ezeket a szigeteket angol kalózok használták rejtekhelyként, ezért a szigeteknek akkoriban angol nevet adtak, így az alfajok közül több is azok nevét viseli. Később, amikor Ecuador fennhatósága alá kerültek a szigetek, akkor spanyol nevet kaptak, a hivatalos elnevezések mai napig ezek. A Pinta-szigeti alfaj utolsó ismert példánya egy magányos George nevű teknős volt, aki 2012-ben pusztult el, de élete utolsó évtizedeiben a veszélyeztetett állatok megmentéséért folytatott küzdelem jelképévé vált. Magányos George a Santa Cruz szigeten működő Charles Darwin kutatóállomáson élt, 2 másik alfajból származó nősténnyel. Bár a prágai állatkertben van még egy egyed, amelyről feltételezik, hogy ennek az alfajnak a tagja, ez még nem nyert bizonyságot. Páncélja és alkata attól függ, melyik szigeten él. A szigeten levő vegetációhoz alkalmazkodott. Ahol gyérebb a növényzet, ott hosszabb a nyaka, páncélja nyereg alakú, lábaival is jobban fel tudja emelni magát, hogy a magasba érjen. Állatkerti megfigyelések szerint ezek az óriás teknősök kb. 16 órát szenderegnek, ezután indulnak el útjukra, mindig a jól kitaposott ösvényen. Érdekes módon mindig ugyanabban a sorrendben mennek, és az alvóhelyükre is ennek a fordítottjával érkeznek. A természetben is megfigyelték az összehangolt napi vándorlást, amíg szociális rendszerről és dominancia viszonyok meglétéről tanúskodnak. Az óriás teknősök kemény negyedkilométeres sebességgel sétálnak. Hát ezt nem igazán lehet száguldásnak nevezni. A nőstények január és augusztus között illatanyagokkal jelzik, ha készen állnak a párzásra. Ezt kiszimatolva a hímek átnyargalnak, hogy hevesen udvaroljanak nekik. Ez a heves udvarlás abból áll, hogy a hímek rámásznak a nőstényekre, ezzel mozgásképtelenné téve őket. A nőstények júniustól decemberig többször ásnak fészket, minden fészekbe átlagosan 10 tojást raknak. Ezeket visszatemetik és a napmelege költi ki a kis teknősöket, amelyek 3-8 hónap közötti idő alatt kelnek ki a tojásokból. Az első 10 évet kevés teknős éli túl, de utána nincs természetes ellenségük, így akár 200 évig is élhetnek. Mivel a galápagoszi turizmusnak a legfőbb vonzerejét ezek a teknősök adják, és emiatt ez a tartomány hozza a legtöbb bevételt Ecuadornak, ezért a Charles Darwin kutatóközpontban sokat tesznek a faj megmentéséért. A ritkább alfajok tojásaiból bevisznek a kutatóközpontba keltetni, majd miután elérik a 10 éves kort és már nem lesznek veszélyeztetve a kutyák, macskák, patkányok és disznók által, szabadon engedik őket a megfelelő szigeten. Emellett igyekeznek a betelepített invazív fajoktól, a kecskéktől, szarvasmarháktól és szamaraktól megtisztítani a szigeteket, hogy fennmaradjon az élőhely a teknősöknek. Magyarországhoz legközelebb a bécsi vagy a prágai állatkertekben láthatunk galápagoszi teknőst. Köszönöm, hogy megnézted!
Ha tetszett a videó, nyomj egy lájkot, és iratkozz fel a csatornára. Legyen szép napod!